A magyar lírát és az egyik legnagyobb költőnk József Attila születésnapját ünnepelték a Pesterzsébeti Csiliben. A kultúrestre Lukács Sándor, Kossuth és Jászai Mari díjas színművész önálló előadása volt betervezve, ám egy kisebb-nagyobb dugónak köszönhetően úgy alakult, hogy a várakozó közönség önmagát szórakoztatta Várhalmi András igazgató úr és néhány bátor önkéntes szavaló segítségével mindaddig, amíg az est vezér alakja meg nem érkezett. Ezen az alkalmon a magyar költészet újjáélett a Csili Színház termében. Óriási, csodálatos dolgokat tud nekünk egy-egy vers újítani, úgyhogy én hát mindenkit csak arra tudok invitálni, hogy olvassa verseket, legyen elő egy-egy könyvet. Nem lehet úgy olvasni, hogy elejétől a végéig, én legalábbis nem szoktam, hanem valahol fölcsapom, vagy visszakeresek valami olyat, ami éppen az én lelkemhez, belső rendemhez szólhat akkor éppen. Latinovics írja valahol, hogy Adiról beszélve, hogy ugye a költők sokkal érzékenyebbek a világra, minden művész sokkal érzékenyebb a világra, a történésekre, a benne rejlő emberi momentumokra, mint az átlag ember. Hát ezért művész, és a költő, ha az adott korban nem is értik meg, amit éppen mondani akar, de eljönnek azok a korok, amikor természetessé válik, amikor rájövünk, hogy igen, ez az érzés, ez eddig is megvolt, de nem tudtuk kifejezni. Ez a gondolat eddig is megvolt, de nem tudtuk elmondani. És akkor jött ő, mondja Latinovics, elmondta, megírta ő, és azóta természetesen és tudatosan él bennünk az érzés vagy a gondolat. Nos, hát majd visszajövök, egy picit türelmet kérek, hogyha megérkezik a művész úr, hogy fölkonferáljam, addig is hát kérem, hogy adjunk egy kis fényt, beszélgessünk. Vagy ha egész napos versmondás van nálunk, úgyhogy ha valaki el akar mondani egy verset. A világot jelentő deszkák itt állnak rendelkezésre. Tessenek parancsolni. Lótuszvirág, India nyári monszun idején. Víz, mindenütt a víz. Ganges vizében állva cigizik egy csontsovány öreg. Többen tenyérből isznak, lábászkatás, bádott kannákba vízcsobog, narancs, viláskék és megpiros sejemmel lenge égi lányok dicsérve napisten, lippennek az utcán, mint trópusi lepkék, és ott egy valódi húsvér, kerekcsípőjű asszony, mintás, aranyló blúzban, rózsaszín áttetsző hosszú bugyogóban, hajol a víz fölé, háttal felém, csupa szín, csupa fény, csupa láng. Csíva nataradja, a tánc ura, egy törpén, rajtunk, törpéken a tánc. Tiporja belőlünk, mi rossz. Hajából dúsugár, zuhog a víz, megújulás teremtő tiszta víz. Faragott monolit, kőoszlopok, gyümölcsvág sora, fehér lótuszvirág. Kobra figyel szakállas bölcsfúvalást, turbános kisnatán. Tudnék-e ülni így, miként ez ősz öreg? Exaltált, kicsit kába, kicsit őrült tekintete, virágfüzér, lelógó gyöngysor, szent zsinór, nyakláncok, karperec, a homlokon fehér rajz, Y, piros sáv, sárga folt, mindenhol jelek, kijelölt útjukon el ne tévedjenek. És ismét egy ember, sötét bőrű, félmeztelen, kezében könyv. Az írás különleges, szanszkrit versek talán. Távol van a víz, a Ganges vize csobog, csábít, hogy pára légy, újabb életre kell. Csupa szín, csupa fény, csupa láng, fehér lótuszvirág. Tudjátok-e, a szerelem mit ér?
hogy megkettőzik értékét az évek. A szerelem nem sóhaj, sétatér, holdfény, padok, beszélgetése. Van benne minden, hó, latyak, vihar. A szerelem az olyan, mint egy dal. És azt hiszitek, könnyű oldal szerezni? Hogyha most elindulok, aztán balra fordulok, egy kis úti, titkos úti, lábújhegyen eljutok. Egyik oldal házak háta, fal a másik oldalon, és a lombok zöld szakálla átömlik a kőfalon. Nem jár erre senki, senki, csak talán a nem tudom ki, az is akkor, hogyha kell, kézen fogva senkivel. Messze innen utca lárma, messze dong a kisvasút, így bújik a pszt, pszt, így lapul a titkos út. A feleségem mondta, hogy el ne merjem mondani ezt a verset. De a barátnő mondta, mondd csak egy rúgat. Vallomás. Ha mező lennék, csak néked zöld lennék. Ha virág lennék, csak néked illatoznék. Ha méhecske lennék, néked adnám édes méze meleségű. Ha mar lennék, eredeti feleségem. Lukács Sándor talán nem is tudta, hogy ez a közönség ennyire műkedvelő, és hogy mennyire szereti a lírát, de az biztos, hogy olyan verseket hozott az estre, amelyek a magyar költészetet méltán képviselhetik a világ minden táján. Adi Endre, Gók és Magók fia vagyok én. Hiába döngetek kaput, falat, mégis megkérdem tőletek, szabad-e sírni a Kárpátok alatt? Verecke híres útján jöttem én, fülembe még ős magyar dalrival. Szabad-e tévénél betörnöm új időknek, új dalaival? Fülembe forró ólmot öntsetek, legyek az új, az énekes vazú. Ne halljam az élet új dalait, tiborjatok reán, durván, gazul, de addig. Sírva, kínban, mit se várva, mégiscsak száll új szárnyakon a dal. S ha elátkozza százszor puszta szer, mégis győztes, mégis új és magyar. József Attila, ugye akinek a születésnapja van ma. Levegőt. Ki tiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé menet? A gyepre éppen olyan sötétség szállott, mint bársony permeteg, és lábom alatt álmatlan forogtak, ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek. Fülkészve körben guggoltak a bokrok a város peremén. Az őszi szél köztük vigyázva botlott. A hűvös televény a lámpák felé lesett, gyanakvóan. Vadkácsa riadt hábogva a tóban, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, rám törhet, ki érti, e táj oly elhagyott. És én bántam, előbukkant egy férfi, de tovább baktatott. Utána néztem, kifoszthatna engem, hisz védekezni nincsen semmi kedvem, így nyomorult vagyok. Számon tartatják, mit telefonoztam, mikor, miért, kinek, aktába írják, miről álmodoztam. Ki érti meg? És nem sejthetem, hogy mikor lesz elég ok előkotorni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg.
és az országban a törékeny falvak. Anyám ott született. Az eleven jogpályáról lehultak, mint itt a levelek. S ha rájuk áll a felnőtt bal szerencse, mind megcsörren, hogy nyomorát jelentse. S elborlik. Szétperek. Én nem így képzeltem el a rendet. Lelkem nem így honos. Én nem hittem létet, hogy könnyebben tenkhet, aki alattomos. Sem népet, mely retteg, hogyha választ. Szemét lesütve vontol, sanda választ, és vidul, ha torosz. Én nem ilyennek képzeltem a rendet. Pedig hát engem sokszor nem is tudtam, hogy miért. Vertek, mint apró gyermeket, ki ugrott volna egy jó szóra nyomban. Én tudtam, messze anyám, rokonomban, ezek idegenek. Felnőttem már. Szaporodik fogamban az idegen anyag, mint szívekben a halál. De jogom van, és lélek vagy agyag még nem vagyok. És nem oly becses az írhám, hogy életfővel szótlanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem bensőmből vezéred. Emberek, nem vadak. Elmék vagyunk. Szívünk, míg vágyot érlel, nem kartoték adott. Jöjj el, szabadság. Te szűj nekem rendet. Jó szóval oktasd. Játszani is engedd, szép komoly fiadat.